Sziasztok! Már nagyon régen volt projektorteszt a csatornámon, ezért a csatorna egyik kedves nézője tesztelésre bocsájtotta a teljesen új projektorát, a BenQ W4000i 4 LED-es projektort. Amit tisztázni szeretnék már az elején, hogy a projektor képéről készült felvételek nem tükrözik a valóságot. Legyen szó akár a kép kontrasztosságáról, fekete szintjéről, vagy akár a színekről. Ahol a valóságot tükrözik a felvételek, ott ezt külön ki fogom emelni. A felvételek során látható színes csíkozódás, illetve vibrálás nem látható a valóságban. A W4000i a BenQ egyik legújabb házimozi célra szánt DLP Smart projektora, ami pedig különlegessé teszi, az a 4 LED technológia. A LED technológia nagy előnye az izzóhoz képest, hogy 10-15-ször hosszabb az élettartama. Gondolom mindenkiben felmerült a kérdés, hogy miért éppen 4 LED és nem 3. A 3 ledet szerintem mindenki ismeri, ahol a piros, a zöld és a kék ledek adják a fényforrást, és ezek kombinációja pedig a színeket. A 4 LED pikantériája abban rejlik, hogy a 3 LED fényforrást kiegészítik egy negyedik úgynevezett pulzáló leddel, amely a zöld szín fénykibocsátását erősíti fel, ennek hatására pedig megnő a fénysűrűség, egyszerűen szólva nagyobb fényerőt képes leadni a projektor. Mindezt pedig úgy, hogy a ledek mérete nem növekedett meg, és az általuk termelt hő sem, így nem kellett nagyobb gépházat sem készíteniük a mérnököknek. A projektor különlegessége, hogy az élettartalma alatt automatikusan kalibrálja magát. A használat során a ledek egyenetlenül romlanak, általában a piros led romlik a leggyorsabban, aminek hatására megváltozik a színhőmérséklet, zöldeskék árnyalatot eredményezve. A BenQ automatikus színkalibrációja megakadályozza ezt a jelenséget azáltal, hogy a többi ledet ennek megfelelően állítja be, biztosítva a színek egyenletességét a projektor teljes élettartalma alatt, amire a gyártó 20-30 ezer órát adott meg. A W4000i támogatja a HDR10, HDR10+ és HLG szabványokat, gaming terén pedig az ELLM a támogatott. A projektor 420,5 mm széles, 135 mm magas és 312 mm mély, súlya pedig 6,6 kg. Ha támogatni szeretnéd a csatornám működését, kattints a csatlakozás gombra, és legyél te is rajongói tag exkluzív tartalmakért. Vagy használd a szuperköszönet gombot. Köszönöm! Ha te is a tökéletes képet szeretnéd kihozni a tévédből vagy projektorodból, keresd meg bátran professzionális ISF minősített kalibrálásért, melyet akár a világ legjobb műszereivel végzek el. Csomagküldő szolgáltatással is eljuttathatod a tévédet hozzám kalibrálásra, a projektorokat mindenképpen a felhasználás helyén kell kalibrálni. Autóhifi és házimozi szakértőktől. Keresd a Delta Hifit. A projektor formavilága igen tetszetős, a szélei és sarkai szépen lekerekítettek és sötét grafit szürke színben pompázik. A tetején találjuk a BenQ logót, az arany emblémába gravírozott 4K HDR feliratot, a vízszintes és függőleges lencse eltolásállító tekerőket és az elhúzható fedél alatt megbúvó fókusz és nagyítás gyűrűket. A projektor elején szemből nézve bal oldalt található az optika, az infraérzékelő és jobb oldalt pedig a hideg levegő beáramló szellőző nyílása. Jobb oldalt található a kezelőpanel, amellyel teljes egészében vezérelhető a projektor, és az állapot visszajelző ledek is itt vannak. Bal oldalt pedig a levegő kiáramló nyílást találjuk. A projektor alján találhatóak a furatok a mennyezeti rögzítéshez és a lopásgátló biztonsági rúd. Illetve ha állítva a talpán használjuk a projektort, akkor itt találjuk a 2 darab állítható lábát, mellyel állítható a vízszintes vetítési szög. A projektor hátulján találjuk a csatlakozókat. Kapunk egy darab optikai kimenetet, egy hagyományos audio csatlakozót 3,5 mm-es jack személyében, egy USB 2.0-ás portot, amelyhez külső adattárolót csatlakoztathatunk a multimédiás lejátszáshoz, kapunk továbbá 2 darab 2.0-ás HDMI bemenetet, melyből az első támogatja a 4K felbontást 120 Hz-es képfrissítés mellett, a második pedig EARC képes. Találunk még egy USB csatlakozót, amely szervizportként funkcionál, és ezen keresztül telepíthető a firmware frissítés. Mellette van egy RS232-es csatlakozó, egy 10/100 Mbit/s képes LAN csatlakozó, valamint kapunk továbbá egy 12 voltos 3,5 mm-es jack kimenetet. Bluetoothból 5.0-ás verziót kapunk, a beépített Wi-Fi pedig 2,4 és 5G képes. A hátulján találunk egy darab kamrába épített hangszórót, melynek teljesítménye 5 Watt. A beépített mono hangszóró nem szól annyira rosszul. Arra az esetre tökéletes, ha nincsen semmilyen más hangkeltő eszköz a közelben.
csatlakozók alatt található egy fedél, melyet levéve elénk tárul a harmadik HDMI csatlakozó, melyhez a projektorhoz kapott Android TV dongle csatlakoztatható, melyhez a szükséges tápellátást egy beépített micro USB kábel biztosítja. A projektor működéséért az Android 11.0-ás operációs rendszer felel, és szerencsére magyar nyelv is elérhető. Az Android TV dongle bekapcsolásánál a főképernyő fogad minket, itt találjuk az előre telepített alkalmazásokat is. Előre telepített alkalmazások között megtaláljuk a Netflixet, a Disney Plus-t, a YouTube-ot, a Prime Videót és még sorolhatnám. Az alkalmazások tetszőleges sorrendben rendezhetőek, illetve lehetőség van törölni az alkalmazásokat és akár újakat is hozzáadni a listához. Természetesen lehetőség van új alkalmazások telepítésére is a Play áruházból. Az Android TV dongle nagyon nagy hibája, hogy nem vált dinamika tartományt a tartalmaknak megfelelően, így első bekapcsoláskor fixen HDR10 jelet küld ki, hiába indítunk SDR tartalmat, akkor is HDR képmódban marad a projektor. Ezt csak az Android TV dongle beállításainál tudjuk kezelni, de ha átállítjuk SDR-re, akkor fixen SDR jelet fog kiküldeni. Magyarul a HDR és SDR között nekünk kell manuálisan váltanunk, ami rendkívül kényelmetlen, és minden tartalom esetében meg kell bizonyosodnunk róla, hogy SDR vagy HDR dinamika tartománnyal rendelkezik-e. Amit még fontos megemlítenem, hogy az adatlap szerint hiába 5G képes a Wi-Fi, nekem csak 2.4G-s hálózaton sikerült kapcsolódnom hozzá. Egyébként a dongle gyorsan és megbízhatóan működik. A YouTube tökéletesen és gyorsan működik, támogatja az UHD felbontást 60 Hz-es képfrissítés mellett, és természetesen a HDR formátumot is tökéletesen kezeli. A működése és a videó tekerése gyors, minden úgy működik, ahogy azt elvárjuk. De mivel ez is az Android TV dongle-ön keresztül megy, ezért itt sincs dinamika tartomány egyeztetés. A projektorhoz csatlakoztathatunk külső adathordozót USB-n keresztül, így képeket és videókat nézhetünk rajta, valamint zenéket is lejátszhatunk. A beépített média lejátszó egészen jól működik, jól kezeli az SDR, HDR10, HDR10+ és HLG tartalmakat is. A dinamikus metaadat kezelése is kiváló, jól látható, hogy HDR10+ tartalmak esetében tökéletesen feldolgozza a dinamikus metaadatot. Kezeli a feliratokat is, azonban testre szabni nem tudjuk őket. Hangformátumok közül a DTS nem támogatott. Összességében érdemes egy külső médialejátszót és streaming eszközt beszerezni a projektorhoz. Amit még érdemes megemlíteni, hogy a bemenetváltás és a frekvenciaváltás projektorhoz képest nagyon gyors. Elég csak 5 másodpercet bámulni a fekete képet. Utazni bárhogy lehet, de a Keiyo Luxury Travel-lel érdemes. Arról, hogy a nagy melegben én és a tévék is jól érezzük magunkat, a Thermoreform Kft. Gondoskodik. Távirányítóból egyet kapunk, az előlap színe fehér, a hátlapé pedig fekete. Minden szükséges gomb megtalálható rajta logikus elrendezésben. A gombok között a teljesség igénye nélkül találunk dedikált gombokat az autofókuszhoz, a trapézkorrekcióhoz, a különböző hang- és képmódokhoz, a megszokottnak számító beállítás és forrásváltó gombokon kívül. A távirányító infra segítségével kommunikál a projektorral, és párosítható az Android TV dongle-höz is. A távirányítón van egy dedikált gomba hangalapú vezérléshez, amely magyar nyelven is működik, viszont csak korlátozott lehetőségekkel, működése kizárólag az appokon belüli keresésre korlátozódik, tehát bemenetet nem tudunk váltani vele, és például az időjárást sem tudjuk megkérdezni tőle. Formáját tekintve nagyon jól illik a kézbe, kellemes a fogása és könnyű is, és ami számomra nagyon fontos, hogy az összes gomb rendelkezik kellemes fehér fényű háttérvilágítással. Őszintén szólva a legjobb projektor távirányító, ami valaha a kezem ügyébe került. A projektor elhelyezésénél érdemes szem előtt tartani, hogy az objektív nem a gépház közepén található, úgy érdemes elhelyezni a projektort akár asztalon vagy a mennyezeten, hogy az objektív vízszintesen a vászon közepével legyen egy vonalban. Nagyban megkönnyíti az elhelyezést a 60%-os függőleges és a plusz-minusz 15%-os vízszintes lencse eltolás. A plusz-minusz 15%-os vízszintes lencse eltolás nem valami sok, ezért is figyelnünk kell arra, hogy az objektív minél közelebb essen a vászon közepéhez vízszintesen. Viszont függőlegesen van bőven játszóterünk hála a 60%-os lencse eltolásnak. A projektor automatikusan érzékeli, hogy állítva vagy mennyezetre szerelve használjuk, és azonnal megfordítja a képet, ha szükséges. Amennyiben, ha nagyon szükséges, tudunk trapézkorrekciót állítani, de sokkal célra vezetőbb megfelelően elhelyezni a projektort, mint ezzel a funkcióval élni. A vetítési arány 1,15 és 1,5 között mozog,
ami azt jelenti, hogy adott szélességű képet 1,15, illetve 1,5-szeres távolságból képes kivetíteni. Így 100 colos 16:9-es képarányú kép 252,5 és 330 cm közötti távolságból vetíthető ki. A projektornak természetesen semmilyen gondot nem okoz a 23,976 Hz-es videók kadenciahelyes megjelenítése, a filmek nagy hányada még mindig ilyen képfrissítést használ, tehát a filmeket kadenciahelyesen, juddermentesen és frame drop nélkül képes megjeleníteni, mind külső forrásokból, mind pedig a projektor beépített média lejátszóját és applikációit használva. Ehhez semmi más nem kell tennünk, mint hogy bekapcsoljuk a 24p True Cinema valódi mozi opciót. Fontos kiemelni, hogy a projektor a belső lejátszójával és külső forrással is kadenciahelyes, a 23,976 Hz-es, a 24, 25, 30, 50 és 60 Hz-es videók esetében is. Abban az esetben, ha valakit zavarna az alacsony képkockaszám miatt a pásztázó kameramozgásoknál jelentkező, akadozó darabos mozgás, akkor kapcsolja be a 4K mozgásfokozót és válassza a számára tetsző szintet. Azonban, ha minél magasabb opciót választunk ki, annál több képhiba fog megjelenni a képen. A projektor mozgás felbontása kikapcsolt 4K mozgásfokozó mellett még a 150 sort sem éri el. Magas opciót választva viszont már eléri a 300 sort, de ezt nem haladja meg, ami még mindig nagyon kevés. Szerencsére filmek és játékok esetében nem tűnik fel ez a probléma, legalábbis én nem találkoztam olyan jelenettel, ahol láttam volna, de nem zárható ki teljesen, főleg a nagyon gyors, oldalirányú kameramozgásoknál jelentkezhet ez a probléma. Vizsgáljuk meg az élességet. Annak ellenére, hogy a projektorra az van írva, hogy natív 4K felbontású, ez nem teljesen igaz. A W4000i-ben 066-os DMD chip található, melynek a natív felbontása 2716x1528 pixel. A 4K felbontást a pixelek két irányba való eltolásával éri el a készülék. Itt igazán érezhető a nagyobb 066-os chip előnye a 047-es chippel szemben, ugyanis a 047-es chipnél 4 irányba kell eltolni a pixeleket a 4K felbontás eléréséhez, a W4000i-nél pedig csak kétszer, így a kép sokkal élesebb. Fontos megjegyezni, hogy jelenleg a pixel eltolás nem kapcsolható ki. Az ügyfélszolgálattól azt a választ kaptam, hogy a jövőben érkező firmware frissítéssel talán kikapcsolható lesz. Full HD tartalmak esetében nagyon szép éles képe van a projektornak, de a pixel eltolás miatt közelről szemlélve azért feltűnik, hogy nem tű éles. Tesztábrákat közelről vizsgálva látható konvergencia hiba is, de valós tartalmakkal nézési távolságból nem, még a feliratokon sem. 4K felbontású anyagok élességét vizsgálva tesztábrán azonnal feltűnik, hogy a projektor natív felbontása nem 4K. A pixel eltolás miatt az 1-2 pixel széles vonalak erősen remegve, zizegve jelennek meg, illetve az apró betűk is homályosak, szóval professzionális grafikai munkára nem használható a projektor. Viszont ez a jelenség csak tesztábrákkal vehető észre. Az UHD felbontású filmek és játékok megint csak rendkívül élesek. A felskálázás minősége nagyon jó, a 720p-s anyagokat nagyon szépen felskálázza a BenQ, de még a kisebb felbontású DVD anyagok is nézhetőek, de itt azért csodára nem kell számítani. Mint ahogy említettem, a Full HD és UHD filmek nagyon élesek, nagyon szép a kép rajzolata. Legyen szó tévéről vagy projektorról, az egyik legkényesebb terület a kép uniformitása, vagyis az, hogy mennyire homogén a kép. A homogenitás két részből tevődik össze. Az egyik összetevője, hogy a kép különböző területein mennyire egyezik meg a fényerő, a másik összetevője pedig, hogy ugyancsak a kép különböző területein mennyire egyezik meg a színhőmérséklet. Mindkettő területet figyelembe véve 100 pontból 75,5 pontot ért el a W4000i, ami nem olyan rossz eredmény. Ez az érték úgy jött ki, hogy 25 zónán történik a mérés, 25, 50, 75 és 100% luminancia szinten, tehát ez összesen 100 darab mérést jelent. A pirossal megjelölt értékeknél 1 pont, a narancssárgával megjelölteknél fél pont kerül levonásra, a zölddel jelölt értékeknél pedig nem kerül levonásra pont. Tehát ha minden zóna, minden luminancia szinten a zöld határértéken belül mozog, akkor kapja meg a készülék a maximális 100 pontot.
A mérések alapján a homogenitásbeli problémák a kép bal oldalára összpontosulnak, viszont a kép közepén szinte tökéletes a homogenitás. Valós tartalmak és tesztvideók esetében homogenitásbéli problémák, legyen szó felhősödésről, dirty screen effektről, nem láthatóak. A mérések és a kalibráció során a Portrait Display Calman Ultimate 2024 legújabb szoftverét használtam, valamint egy referencia spektrofotométert, a Klein K10A referencia kolorimétert és egy Bit Perfect mintagenerátort, ugyanis ezek hiányában a mérés nem tükrözi a 100%-os valóságot. A projektor a gyártó szerint kalibrálva érkezik. Erről kapunk egy dokumentumot is, amiből sok minden nem derül ki. Csak a gamma görbe és a színtér van rajta feltüntetve, szóval ebből semmilyen érdemi információ nem derül ki a színhelyességre vonatkozóan. A Filmmaker képmód Rec 709 szabványra van állítva, míg a User képmód DCI-P3 széles szintére. Lássuk, mi igaz ebből. A gyári kalibráció vizsgálatát a Filmmaker képmóddal kezdtem, ugyanis a mellékelt dokumentum szerint a Filmmaker képmód rendelkezik 2.4-es gamma és Rec 709 szintér kalibrációval. Az a mérésből rögtön kiderül, hogy a 2.4-es gammától nagyon messze vagyunk, az átlag 2.17-es gammával. A fénysűrűséggel korrigált szürke skálát vizsgálva az átlagos delta E eltérés 3,1, a maximális 4,2. Ez nem olyan rossz érték, de azért a kalibráltól messze vagyunk. A színeket vizsgálva az átlagos delta E eltérés 2,3, a maximális pedig 3,8. Szintén nem olyan rossz eredmény. Érdekességként megmértem a Cinema képmódot is, ahol csak annyi változást eszközöltem, hogy az alapértelmezett 2.2-es gamma beállítást 2.4-re módosítottam, és ekkor jött a nagy meglepetés. Szóval gyárilag a legszínhelyesebb képmódot a Cinema képmód adja. A fénysűrűséggel korrigált szürke skálát vizsgálva az átlagos delta E eltérés 0,7, a maximális 1. Ez bizony referencia szint. Ugyan a gamma görbe egy kicsit a referencia görbe felett fut és egy picit hullámzik, nagy elvárásokkal mértem meg a színeket is. A színeket vizsgálva is rendkívül jó a gyári kalibráció, az átlagos delta E eltérés 1, a maximális 2,2. Szinte csak a sárga színnel vannak problémák. Valljuk be, ez nagyon szép eredmény, egyértelműen fel van adva a többi gyártónak a lecke. Lássuk a gyári HDR képmódokat. Mielőtt bármit is mondanék a kalibráció minőségéről, érdemes tisztázni előre, hogy projektoron a HDR megjelenítésnek semmi köze nincs a valódi HDR megjelenítéshez a rendkívül alacsony fénysűrűség miatt, így csak a HDR kép emulálásáról beszélhetünk. Kétféle HDR képmóddal rendelkezik a projektor, az elsőnél nincs használva filter, ami a nagyobb szintér lefedettséget biztosítja, míg a második módnál aktív a filter, amivel szélesebb szintér lefedettség érhető el, de közben feláldozva a HDR megjelenítéshez amúgy is kevés fénysűrűség 50%-át. Vizsgáljuk meg a filter nélküli módot, ugyanis gyárilag ezt ajánlja fel a projektor. A szürke skálát tekintve, ha csak a színhőmérsékletet vesszük alapul, akkor az átlagos delta E eltérés 1,11, a maximális pedig 2,49 lett, szóval a színhőmérséklet a teljes skálát tekintve a kritikus delta E3-as szint alatt van. Az EOTF görbe amennyire tudja, próbálja követni a referencia EOTF görbe alakját. P3 szintér szaturációit vizsgálva, ha nem vesszük figyelembe a színek fényerejét, akkor a piros, a kék, a magenta és a sárga színek egészen jól teljesítenek, viszont a zöld színnél elég hamar előjönnek a problémák, ugyanis 40% szaturációs szint felett sárgás elszíneződést tartalmaznak. A legnagyobb probléma egyértelműen a cián színnel van, az lényegében katasztrofális. Ezek után a BT2020 szintér szaturációit szinte felesleges megvizsgálni, ugyanis a problémák csak tovább fokozódnak, de a piros, a kék, a magenta és a sárga színek itt is egész szépen tartják magukat. Ha engedélyezzük a filtert, akkor a színhőmérséklet egyértelműen katasztrofális lesz. Ha nem vesszük figyelembe a fénysűrűséget a szürke skálán, akkor is az átlagos delta E eltérés 9,87, a maximális pedig 14,35, ami ebben a formában nézhetetlen. Engedélyezett filter mellett a P3 szintér szaturációit vizsgálva, ha nem vesszük figyelembe a színek fényerejét, akkor is látszik, hogy bizony színtelítettség és legfőbbképpen színezeti gondok vannak a cián, a sárga és a magenta színeknél. Hasonló a probléma a BT2020 szintér szaturációit vizsgálva is.
Kalibrálás után SDR-ben abszolút referenciaszintet sikerült elérni. A fénysűrűséggel korrigált szürke skálát vizsgálva az átlagos delta E eltérés 0,6, a maximális pedig 0,9 lett, és immár a gamma görbe is tökéletesen követi a referencia 2.4-es görbét, és mindezt úgy, hogy Black-Rush-nak nyoma sincs. A színek szaturációs szintjeit vizsgálva is sikerült referenciaszintet elérni, az átlagos delta E eltérés 0,4, míg a maximális 0,8 lett. Csodálatos eredmény! Több mint 100 mintát vizsgálva egy speciális színellenőrző mintasoron néztem meg a projektor tudását. A minták között találhatóak a különböző bőrszíntónusok, valamint a zöld és sárga szín árnyalatai, melyekre a legérzékenyebb az emberi szem. Az átlagos delta E eltérés ebben az esetben 0,5, a maximális pedig 1,2 lett, ami ismételten csodás eredmény, lényegében csak egyetlen szín lépi át a referenciának számító 1-es szintet. A HDR kalibráción sikerült rengeteget javítani. A szürke skálát vizsgálva az átlagos delta E eltérés 0,66, a maximális 1,4 lett. Ez szintén kiváló eredmény. Immár az EOTF görbe is szebben követi a célgörbét. A roll-off elnyújtott annak érdekében, hogy minél több részletet őrizzen meg a kép az eredeti HDR masterből. Black-Rush HDR esetében sem jelentkezik. Bekapcsolt filter mellett a P3 szintér szaturációit vizsgálva kalibrálás után rendkívüli mértékű a javulás. Az átlagos delta E eltérés 1, a maximális 2,6. Szóval a kritikusnak számító delta E3-as szintet egyetlen színnek az eltérése sem haladja meg. A grafikon ne tévesszen meg senkit, ez ugyanis már egy skálázott mérés, szóval a valóságban a színek fényerejének eltérése hatalmas, olyannyira, hogy teljesen felesleges megmutatni, de azért megmutatom. Így az átlagos delta E eltérés 15,6, a maximális 23,5. A BT2020 szintér szaturációi is rengeteget javultak, sokkal szebb, színhelyesebb képet eredményezve. Lényegében a projektor által lefedni képes szintér széléig nagyon jó eredményt kapunk, persze ebben az esetben sincs figyelembe véve a színek fényereje. A P3 szintér lefedettség engedélyezett filter mellett X, Y és UV térben mérve is 100% lett, ez kiemelkedő eredmény. A BT2020 szintér lefedettség szintén engedélyezett filter mellett XY térben mérve 78,55%, míg UV térben mérve 84,2% lett. A mostani projektoroknál ez megint csak kiemelkedő eredménynek számít. Ha nem engedélyezzük a filtert és a nagyobb fénysűrűséget válasszuk, ami HDR esetében rendkívül fontos, akkor a P3 szintér lefedettség XY térben mérve lecsökken 83%-ra, míg UV térben mérve 89%-ra. A W4000i teljesen pontosan ugyanazt a tone mapping algoritmust használja 1000, 4000 és 10.000 nites HDR masterek esetében is, ami nem meglepő, ugyanis már az 1000 nites HDR tartalmak is hatalmas kihívást okoznak a projektoroknak. A tone mappinget manuálisan tudjuk befolyásolni a HDR fényerő beállítással, melynek tartománya -2 és +2 között mozog. A nulla beállítás a legoptimálisabb, ha csökkentjük, akkor csökken a kép átlagos fényereje, és már túl dinamikátlan lesz a kép, míg ha növeljük, akkor növekszik a kép átlagos fényereje, de annál több világos részlet fog kiégni, elveszni. Ezen a tesztábrán jól látható, hogy HDR esetében a W4000i körülbelül 1000 nitig képes megjeleníteni a szürke skála részleteit. Az elsőleges és másodlagos színek esetében a sárgát 1000 nitig, a ciánt és a zöldet 708 nitig, a magentát 674 nitig képes megjeleníteni, a piros bukik be a leghamarabb 630 nit körül, míg a kék 686 nitnél bukik be. A tesztek alapján a W4000i képes feldolgozni és megjeleníteni a 10 bites tartalmakat, ami nem meglepő, hiszen 10 bites a feldolgozás, és ezen tartalmaknál szép színátmenetet kapunk, nézzétek csak meg az égbolt színeit. Viszont a tesztábrát szemügyre véve feltűnhet, hogy nincsen bending, de bizony részletek vesznek el a színátmeneteknél. Következzen a kontraszt aránya és a fekete mélységének vizsgálata. Nagyon sok mai projektor ezen a területen vérzik el. A W4000i natív on-off kontraszt aránya 1235:1 lett.
Smart Echo módban pedig 2650 az 1-hez. Viszont ez már nem natív, hanem dinamikus kontraszt. Ha a mostani DLP projektorokat vesszük figyelembe ebben az ársávban, akkor ez egy jó eredmény, hála a 066-os DMD chipnek. A 047-es DMD chippel rendelkező projektorok ennek a felét sem érik el. Projektoroknál az on-off kontraszt aránynál sokkal fontosabb a különböző ADL szintek mellett mért kontraszt arány. Az ADL az átlagos képernyő fényerőszintet jelenti. Itt láthattok a méréshez használt minták közül párat. Projektorok esetében az ADL kontrasztot erősen meghatározza a szoba is. Nálam a gép dedikált moziszobában volt, ahol minden fal és bútor fekete. Ebben a környezetben az ANSI kontrasztarány 135 az 1-hez lett. A táblázatban láthatjátok a különböző ADL szintekhez tartozó kontraszt arányt, melyek közül párat kiemelnék a teljesség igénye nélkül. 20%-os ADL szint mellett a kontrasztarány 387 az 1-hez, 10% esetében 581 az 1-hez, 5% esetében 799 az 1-hez, míg 1% esetében 1065 az 1-hez lett. Ha a Smart Echo módban használjuk a projektort, akkor lényegében csak az on-off kontraszt arány nő meg, a különböző ADL szinteknél mért kontraszt arány változatlan. Megmértem az ADL kontraszt arányokat a projektor lencséjével szemben is, ez a módszer kizárja a szoba hatását, és megkapjuk a projektor elméleti maximális tudását. Ebben az esetben az on-off kontraszt arány természetesen nem változott, viszont a különböző ADL szintek mellett mért kontraszt arány sok esetben a sokszorosára növekedett, például az ANSI kontraszt arány 424 az 1-hez lett, 135 az 1 helyett. A fenti mérésekből már lehet arra következtetni, hogy amíg világos tartalom van a képen, addig nagyon szép, dinamikus kontrasztos képet kapunk, nagyon látványos képpel. Viszont a nagyon sötét tartalmaknál, ahol nincs a jelenetben egyetlen erős fényforrás sem, tehát csak a szürke, sötét árnyalatai szerepelnek, ott jön elő a projektor legnagyobb gyengesége, a magas fekete szint és az alacsony kontraszt arány. Ezek a jelenetek egyszerűen dinamikátlanok, fátyolosak, a fekete csak világos szürke, ennek okán pedig a részletek is csak nagyon nehezen vehetőek ki. Tökéletes példa erre a Préda éjszakai erdős jelenete, ahol a minimális fényt csak a hold adja. Ezt a jelenetet úgy próbáltam felvenni, hogy tükrözze a valóságot, de amint egy kicsit világosabb tartalom következik, ott igazán jól érzi magát a projektor. Jó hír, hogy a fekete közeli részletek esetében tesztábrán sem látható blokkosodás és poszterizáció sem, de minimális zajosodás közelről szemlélve a képet észrevehető, de ez úgy általában jellemző a DLP projektorokra. SDR tartalmak esetében professzionális kalibrálás után abszolút referencia szintű színhelyességet és képi világot kapunk. Minden színárnyalat tökéletesen jelenik meg a vásznon, a kép rendkívül természetes és élő. A bőrszínek, a zöld, a piros és kék színárnyalatai, és még sorolhatnám, egyszerűen tökéletesek. Szenteljünk külön figyelmet a HDR tartalmaknak is. Ahogy a teszt elején említettem, a projektorok nem képesek valódi HDR megjelenítésre, főleg ezen az árszinten, mégpedig a HDR-hez édeskevés maximális fénysűrűségük miatt. Ezért csak a HDR kép imitálásáról beszélhetünk, rendkívül agresszív tone mapping eljárások használatával. Ezen a téren a W4000i abszolút kiemelkedik a mezőnyből, ugyanis a tone mapping algoritmusa zseniálisan működik, aminek következtében mindig dinamikus, kontrasztos, élettel teli képet kapunk, ellentétben más projektorok kontrasztalan, fátyolos HDR megjelenítésével. HDR tartalmaknál el kell döntenünk, hogy nagyobb fényerőt szeretnénk, ami HDR-hez elengedhetetlen, vagy szélesebb színteret, ami 100%-ban lefedi a P3 színteret a filter használatával, aminek viszont a hátránya, hogy elveszítjük a fénysűrűség 50%-át. A filtert ki be tudjuk kapcsolni a projektor menüjében. Hiába van szélesebb szintér lefedettség a filter használatával, ha kevés a színek fényereje, én így a filter nélküli használatot ajánlom, sokkal látványosabb filter nélkül a végeredmény. Mint ahogy említettem, a dinamikus tone mapping rendkívül jól működik, olyannyira, hogy nagyon ritkán találkozni a világos részek kiégésével. Viszont nagyon ritkán előfordulhat a világos részletek elvesztése, amin nem igazán tudunk segíteni. Itt jön ki a projektor egyik hatalmas előnye, hogy támogatja a HDR10+ tartalmakat, amik már dinamikus metaadattal rendelkeznek, így a tone mapping is optimálisabban működik ezen adatok
szempontok figyelembevételével, ezért a HDR10 Plus tartalmak esetében valóban extrém ritkán találkozni a részletek kiégésével. Egy szó mint száz nagyon jól teljesít a BenQ W4000i HDR tartalmak esetében is. Természetesen a gyenge fekete szint és kontraszt miatt a nagyon sötét jelenetek HDR esetében is erőtlenek, dinamikátlanok. A W4000i támogatja a 3D megjelenítést, mind a side-by-side, illetve over-under felezett felbontású 3D megjelenítést és a frame packed, tehát a Full HD 3D-t is. Ezen a területen egyszerűen brillírozik a projektor, túlzás nélkül állítom, hogy az egyik legjobb 3D megjelenítése ennek a projektornak van, pedig már sok mindent láttam. Nincsen se crosstalk, se ghosting, még leheletnyi sem, egyszerűen mindig tűéles a kép, nincs áthallás a két szemnek szánt kép között. A projektor nagy fényerejének hála hiába nyeli el az aktív szemüveg lencséje a fényerő nagy részét, még így is bőven marad fényerő a tökéletes 3D megjelenítéshez. A projektort DLP Link technológiájú aktív 3D szemüvegekkel tudjuk használni. A teszt során egyetlen egyszer sem esett szét a kép, a szemüvegek nem estek ki a szinkronból egy pillanatra sem. A 3D szerelmesének egyszerűen tökéletes választás a W4000i. A projektor maximális fényárama kalibrált állapotban 1910 lumen filter használata nélkül. A filter használatával 1035 lumenre csökken, ez majdnem 50%-os csökkenés. Eco módban filter nélkül pedig 1700 lument kapunk. A legpontatlanabb világos képmódban pedig 3210 lumen, de ebben a módban fényévekre vagyunk a színhelyes megjelenítéstől. 100-szoros képvetítése esetén a kép szélein egy újnyi vastagságú keret látható, ahol nincs képi tartalom. Az egycsipes DLP gépekre jellemző a kép úgynevezett szivárványosodása, mivel a BenQ W4000i nem használ színkereket, ezért elvileg itt ilyen problémáról nem beszélhetünk, de hasonló jelenséget megfigyelhetünk fekete háttér előtt gyorsan mozgó fehér objektumoknál, kifejezetten erre készített tesztvideók alatt láthatóan szétesik a kép az alkotó elemeire. Valós tartalom, tehát film és játék közben soha nem tapasztaltam ezt a jelenséget, de aki extrém módon érzékeny rá, annál benne van a pakliban, hogy észre fogja venni. Még ha nem is látható a jelenség, néhányaknak akkor is fáraszthatja a projektor a szemét. A projektor működési zajszintje Eco módban 38,6 decibel, míg normál módban 45,8 decibel 50 cm távolságból mérve. Az input lag felbontástól független. Ha nincsen engedélyezve a gyors mód, akkor 60 Hz esetén Full HD és UHD felbontás mellett 143,2 millisekundum az input lag, a válaszidő 1,2 millisekundum, a teljes válasz 144,2 millisekundum. Ha engedélyezzük a gyors módot, 60 Hz-en felbontástól függetlenül 19,1 millisekundum az input lag, a válaszidő 1,3 millisekundum, a teljes válasz pedig 20,4 millisekundum. Szintén engedélyezett gyors mód mellett 120 Hz-en felbontástól függetlenül 15,3 millisekundum az input lag, a válaszidő 1,2 millisekundum, a teljes válasz pedig 16,5 millisekundum. Engedélyezett gyors módban 240 Hz mellett 8,1 millisekundum az input lag, a válaszidő 0,6 millisekundum, a teljes válasz pedig 8,7 millisekundum. Játékfunkciók közül a W4000i támogatja az ELLM-et, vagyis az automatikus alacsony késleltetési módot, amely azért felel, hogy ne kelljen manuálisan váltani a képmódok között, attól függően, hogy éppen játszunk vagy filmet nézünk. Az ELLM csak részben működik jól. Igaz, hogy rögtön gyors módba lép, hogyha konzolt kötünk a projektorra, viszont hogyha a konzolról filmet indítunk, akkor nem kapcsolja ki a gyors módot. 4K felbontás mellett a 120 Hz is támogatott az első HDMI porton, viszont a VRA-ról, vagyis a változó frissítési frekvenciáról, amely azt biztosítja, hogy a panel mindig olyan frissítési frekvencián működjön, ahány FPS-sel éppen fut a játék, le kell mondanunk. Ugyanúgy le kell mondanunk a HGIG funkcionalitásról is, ugyanis a projektor kikapcsolhatatlan dinamikus tone mapping funkcióval rendelkezik, ezért a PS5 HDR kalibrációs menüpontjában irreálisan sok kattintásra lesz szükségünk, hogy egybeolvadjon a napocska a fehér háttérrel, egészen pontosan 27 kattintásra az első és a második képernyőn is, ami 6400 nit körüli csúcs fénysűrűséget jelent.
Az utolsó képernyőn a fekete színt beállításnál pedig 2 kattintásra van szükség. Egyébként a HGIG azért lenne jó, mert HDR játékok esetében a konzol már a megjelenítőnk maximális fényerejét figyelembe véve renderelné ki a HDR képet, ezáltal optimálisabb képet kapnánk. Jó hír, hogy a kikapcsolhatatlan dinamikus tone mapping rendkívül jól működik, mindig szép dinamikus kontrasztos képet kapunk a világos részletek kiégése nélkül, így a HGIG hiányát nem igazán érezzük meg. A W4000i nem rendelkezik a manapság divatos game bar funkciókkal sem. Mint hogy a sötét jelenetekkel operáló filmek esetében, úgy a sötét játékoknál is hagy kívánnivalót maga után a fekete szint és a kép kontrasztossága. Itt egyértelműen van hova fejlődni, de Black Crash nincs, viszont a kevés kontrasztarány miatt a fekete közeli részek nem különülnek el eléggé egymástól, ezáltal dinamikátlan lesz a kép. Viszont a hatalmas kép, az alacsony input lag, a 4K felbontás mellett a 120 Hz-es képfrissítés és a kicsit is világosabb jeleneteknél a kellően kontrasztos kép kárpótol minket. A gyors mód bekapcsolása nem rontja el a színkalibrációt. Ezért játékra kiválóan használható a W4000i. Ahhoz, hogy számítógépre kötve megfelelően tudjuk használni a projektort, semmilyen extra beállításra nincs szükségünk. 60 Hz-es képfrissítésig, Full HD és 4K felbontás esetében is teljes kroma átvitelt kapunk. A legapróbb betűk is élesen jelennek meg bármilyen színű háttér előtt. Itt is fontos megjegyezni, hogy Full HD felbontás mellett élesebb képet kapunk. Viszont 120 Hz és magasabb képfrissítés esetében már nem képes a projektor a teljes kroma átvitelre, amelynek eredményeként az apró szöveg bizonyos esetekben teljesen olvashatatlan lesz. Mindent összevetve nagyon jól sikerült a BenQ W4000i, megmondom őszintén, hogy az én várakozásaimat messze felül is múlta. Hála a 4 LED-es fényforrásnak nem kell foglalkoznunk az időnkénti lámpacserével, bekapcsolás után nem kell várni arra, hogy bemelegedjen a projektor, azonnal színhelyes képet vetít és a színhelyességet sokáig megőrzi, hála a LED-ek automatikus kompenzációjának. Nem árt neki a folyamatos bekapcsolgatás sem. SDR tartalmak esetében abszolút referencia színhelyességgel rendelkezik kalibrálás után, de dobozból kivéve is rendkívül jó gyári színhelyességgel rendelkezik. A HDR tartalmakat is kiválóan kezeli, mindig kellően dinamikus képet biztosítva. Ha abszolút nem fontos a színhelyesség, akkor eléri az adatlapján feltüntetett 3200 lument is. A 3D-s megjelenítés egyszerűen csodálatos rajta, azonban sajnos már rendkívül kevés film jelenik meg 3D-ben. Én drukkolok, hogy ez a jövőben változzon, ugyanis projektoroknál véleményem szerint a 3D sokkal nagyobb élményt ad, mint a HDR. Könnyen el lehet helyezni a projektort hála a vízszintes és függőleges lencseeltolásnak. Játékokra is kiválóan használható a W4000i. A projektor Smart funkciói is jól működnek, bár azért továbbra is ajánlott egy dedikált médialejátszó beszerzése. Egyedül a kontraszt arányban és a fekete színben van még hova fejlődni. Abban az esetben, ha új, HDR képes, LED-es fényforrást használó projektor vételén gondolkozol, akkor a jelenlegi kínálatból a BenQ W4000i-t bátran tudom ajánlani. Ha tetszett a videó, akkor lájkoljátok és iratkozzatok fel a csatornámra. Sziasztok!